Gyermekét gyászolja a valóságshow szereplő, akinek kislánya alig egy hónapot élt, miután koraszülöttként jött a világra. Melin Anderson, aki a Love Island című brit párkereső műsor által vált ismerté, szerda reggel Instagram oldalán számolt be arról követőinek, hogy kedden elhunyt koraszülött kislánya, aki mindössze egy hónappal ezelőtt jött a világra, és aki a Kanzi Glory Emma Anderson Camp nevet kapta. Még nem jött el a te időd. Nagyon szeretlek. És minden egyes nap mellett voltam, írta a közösségi oldalán kislányának számva a 26 éves valóságshow hős, aki csak angyalként emlegeti gyermekét. A csöpség 7 héttel hamarabb született meg a vártnál. Ez a valaha volt legnehezebb időszaka az életemnek. Én csak meg szeretném őt ölelni. Ez másabb most, mint mikor anyukámat veszítettem el. Ő kész volt arra, hogy eltávozzon. De a kislányom nincs még kész erre. Értelmet adott az életemnek, és én nem vagyok kész arra, hogy elengedjem őt, írta korábban Melin, mikor babája még inkubátorban küzdött azért, hogy élhessen.